A mai alkalommal egy hagyományos tojásdíszítési technikával, a berzseléssel, vagy más néven a növényi rátétes technikával fogunk megismerkedni. Ez egy nagyon érdekes és egyszerű eljárás, lehet mondani, hogy a Kárpát-medencében szinte mindenütt ismerték. Vegyünk a kezünkbe egy főtt tojást. A kis textil darabot bemártjuk az ecetbe, lehet ez egy törlőkendő, papírzsebkendő vagy szalvéta is, és áttöröljük vele a főtt tojásnak a felületét. Ez azért is nagyon fontos, hogy letisztítsuk, zsírtalanítsuk a tojásunkat. Sőt, még egy apró kis praktikum, hogy a tojáson fellelhető pecsétet is gyönyörűen el lehet távolítani ezzel az ecettel. Ezután választunk egy szép levelet. Én most eperleveleket hoztam erre a célra. Ez nagyon szép lenyomatot fog hagyni a tojáson. Erre a célra nagyon alkalmas például a petrezselyemlevél is, de lehet pásztortáska vagy vérehulló fecskefű, bármilyen apró kis növény, ami ilyenkor tavasszal kibújik a földből, és szép, dekoratíva a széle, a mintázata, ezt szépen ráfordítjuk a tojás hasára, úgy, hogy a fonákja, azaz a hátoldala legyen felfelé. A technika legfontosabb mozzanata következik, a levélkét a harisnya segítségével rászorítjuk a tojásra. Szépen beigazítjuk a levelet, hogy lehetőleg középen legyen. Összefogjuk a harisnyát, megfogjuk, és még többször meg is forgatjuk, hogy jó erős legyen. Amíg nem volt harisnyanadrág, természetesen akkor is készítettek 100-200 évvel ezelőtt is ilyen gyönyörű berzselt tojásokat, akkor pedig kis gézdarabokat használhattak ehhez. Én kipróbáltam, ezzel is nagyon jól működik ez a technika. Akár patikában is lehet kapni nagy gézlapokat, és ebbe is be lehet csomagolni a tojást. Természetesen ez is gyönyörű eredményt ad. Előkészítettük hagymahéjból a festőlevet, és beletesszük a tojást. Ügyelünk arra, hogy a festőlé ellepje a tojást. Mivel növényi festékkel dolgozunk, nagyon fontos, hogy meleg legyen. Minél több hagymahéjat gyűjtünk össze, akár vörös hagymahéjat, akár lila hagymahéjat, a kettőt együtt keverni is lehet. Nagyon fontos, hogy sokat ázzon, és használat előtt felfőzzük. A növényi festékek kifejezetten melegen fognak jól, ezek alkalmasak igazából arra, hogy gyönyörű, szép, aranyos, barnás, lilás színű tojásokat tudjunk festeni. Körülbelül fél óra elteltével megnézhetjük, hogy mi lett a tojásunkból. Akik gyakorlottabbak, természetesen már több levelet is tehetnek a harisnya alá. Azonban, hogyha először próbálkozunk, akkor érdemes egy levéllel kezdeni a kísérletet, és a levél átelleni oldalára tenni a csomót. Egy dologra kell nagyon figyelni ennél a technikánál, hogy a festőlé ne tudjon a levél alá folyni. Gyönyörű, szép, aranyos barnára megfogta a tojást, és az eperlevél alatt bátran vedd le a levelet, ott van a gyönyörű minta. Minél tovább hagyjuk benn a tojást a festőlében, annál sötétebb lesz a színe. Ez természetesen függ a tojás alapszínétől is. A barna héjú tojásokat jobban, mélyebb színre megfogja a festék, a világosabb héjúakat lassabban és kevésbé világosabbak maradnak. Ha összekeverjük a lila hagymahéját és a vörös hagymahéját, még intenzívebb és erősebb színt kapunk. Érdemes mindig melegen tartani, és ajánlatos egy kis sót és ecetet is tenni a festőlébe, ez mind segíti élénkíteni, erősíteni a festékünket. És elkészült a berzselt tojásunk. Ha étkezési célra készítettük a tojást, akkor érdemes átkenni egy kis szalonnabőrrel. Ez nem csak fényt ad neki, hanem sokkal kellemesebb lesz a főtt tojás íze. Egy másik lehetőség, hogyha emlékbe szeretnénk eltenni, ez is megoldható, akár évekig tudjuk tartósítani, tárolni, megőrizni a főtt tojásunkat. Ehhez az kell, hogy legalább fél órát, akár egy órát szép lassú tűzön főzzük, akkor belül egészen kemény lesz, és félretesszük, száraz, hűvös helyen tároljuk, és egy idő elteltével szépen belülről elkezd összezsugorodni, és elkezd zörögni, kotyogni a tojásunk. Ez már egy több éves tojás, amit a kezemben tartok. Régen
Nagyon kedvelték a piros színt az asszonyok. Akkor is piros tojásnak nevezték a hímes tojást, amikor nem is tudtak igazából élénk piros színt elérni, csak hagymahéjjal festették meg, ami egy ilyen aranyos, egy bordós színt adott. Mégis törekedtek arra, hogy piros legyen ez a tojás. A piros szín nem csak az új életnek a színe, hanem a feltámadásnak is a szimbóluma. Hiszen a mai napig még Gyimesben, Moldvában, a hagyományőrző vidékeken a piros szín Krisztus megváltására utal, Krisztus kiontott vérét jelképezi. Milyen növényeket használhatunk még a tojásdíszítéshez? Régen ismert volt a festőbuzér, a festőmájvarózsa, de festettek vöröskáposzta levelével is. Nagyon sokat kell ebből összegyűjteni, mindig fel kell főzni, egy jó erős főzetet kell készíteni, és különböző adalékanyagokat tettek hozzá, hogy erősítsék a színét, vagy éppen világosítsák. Ilyen például az ecet, a só vagy a tímsó, nagyon sokféle kísérletet lehet ezzel végezni a tojásokon is. Remélem, kedveteket leltétek a berzselésben, legközelebb az írókázással ismerkedünk meg.